Sziasztok! Hát eddig sikerült jutni a vakolat lekaparással, tehát nagyon szépen és gyorsan lejön a régi vakolat, ami megmenthető, meg is mentettem, felzsákoltam, tehát most nem szeretnék többet lekaparni, ugyanis nem tudni, hogy mikor lesz a vakolás. Itt a darásfészek, ugye, amit sikerült betömni, hát végül is 2,5 bödő nagyon szalmás agyaggal. Remélem, hogy kiszárad, ugyanis elég meleg van. És hát itt következik majd a mészvakolat, a agyagvakolat helyett. Tehát itt meg egy tornác beépítésszerűség lesz, ugye, tehát ezt a saját kezüleg szintén öntöttem betont alá, kis zsalutéglák, hogy mégse rohadjanak el az oszlopok, alja, ugye, és hát reméljük, hogy így tartós is lesz. Nos, hát egyelőre ennyi. Itt még lesz egy kis vakolat, tehát itt egy kicsit, ugye valószínűleg a fagy miatt, meg a házmozgása, ablakok, meg nyílászárók fölött, hát ugye ez előfordul, hogy bereped. Hát meglátjuk majd, ha megpiszkálom, hogy mennyit kell majd ott is pótolni, javítani. De viszonylag függőbe van a fal, elől is, oldalt is, és hát gyűjtjük a zsákos anyagot, ugyanis ez majd megy föl vagy előre, vagy hátulra, vagy bárhova is. Ott találtam 2 repedést szintén. Piciket, nem túl nagyot, ez is valószínűleg a nyílászáró miatt hát elmozdult. Tehát egy ilyen 20 centire bevakargattam neki, és híggal, aztán jó sok szalmával megtömtem. Nos, hát jó munkát mindenkinek. Szép napot!